Hogy lehet egy lélek egészséges? Következő tanítást a Krisztustól kaptam, a feltámadt élő Jézus Krisztustól. Egy lélek, egy ember csak akkor lehet egészséges, ha a lelke egészséges, ami annyit jelent, hogy a lelki torna, a lelki táplálkozása fontos, ami annyiból áll, hogy a lelki táplálkozásból, az abból, hogy isszuk a Krisztus vérét, és esszük az ő testét, tehát ismerik az ő tanítását, tanít minket Bibliából, vagy személyesen, esszük az ő testét, hogy bizonságot teszünk róla, arról beszélünk, nem a halott dolgokról, és a lelki edzés még a tűzbe megpróbált arany. Tehát az, hogy a megpróbáltatások, amik minket érnek, vagy a privát életben, vagy a munkahelyen, vagy bárhol, azokat úgy oldjuk meg, ahogy a Krisztusunktól tanultuk, ahogy Krisztus oldaná meg. Hát a lelki torna, a lelki egészség az, hogy mi jön be a szemünkön, és mi jön ki a szánkon, azaz, hogy mivel táplálkozunk, és a lelki torna pedig az, hogyha a megpróbáltatások, a tűzbe megpróbált aranyat úgy kezeljük, ahogyan Krisztusunk kezelni. Tehát ez a egészséges lélek egészsége. Krisztus vérének fogyasztása, testének a fogyasztása és a tűzben megpróbált arany. Sziasztok!